Sziasztok srácok! A mai videóban csak zöld fegyverekkel játszhatok, és 2 kört fogok menni. És kezdjük is el. Na, most mindjárt betölt. Addig annyit szeretnék elmondani, hogy márciusra szeretnék szerezni egy normális mikrofont, amivel jobban hallhattok, mert most eléggé halk ez. De lehet, hogy még találok itthon egy mikrofont, mert nem tudom, valahova eltűnt. Nem találom sehol. Már mindenhol kerestem. Na, ahova megyünk, az Masked Meadows-ba megyünk, mert itt sok zöld fegyvert szoktam találni. Bocs. És valaki nagyon akarja, hogy joinolhasson. De én nem fogom ide megengedni, hogy bejöjjön. És mindjárt lesz egy live, egy ilyen 1 órás live, de holnap lesz egy hosszabb is, ezért számítsatok egy live-ra. Itt is van, tök jó assault rifle-ünk, és az egyik kedvenc shotim is. Ne, ezt nem tudom felvenni. De ezt kiszedjük. Hol vannak ezek? Ja. Mi a... Ja, ezek csak NPC-k. De ott egy gyerek is. Oda megyek. Gyorsan. Nehogy elmeneküljön. Oké, akkor ezt most nem látta senki. Na, remélem ebben a körben szerencsével járok. De csak hadd mondjak el annyit, hogy a live-ban OG-zni fogunk, talán ilyen még challenge-eket csinálni, meg még sok mást, de holnap lesz majd egy 2 órás live is, abba több minden fog beleférni. És most így ne furcsájátok, hogy most így fordítva van az egész, mert a kamera így veszi fel. Most akkor menjünk Magic Mosses-be, és ott lootolok majd.
gyorsan futás oda. És persze, hogy minden kommunit. Várjunk, úgy tudom, hogy itt van egy garantált, hogy ez egy másik házban van. Talán egy másik házban van. Ja, és az ilyen shield, meg a heal, meg az ilyenek nem számítanak. Ne. Egyértelmű, hogy elviszem. Valaki szépen leugrott. Jó, és meg is van a korona. Jó. Áj, eléggé levitte a HP-m. És egy Hollow Twister AR-t hozott nekem. Meg egy ilyen kis cukiságot. És ezt Szantól tanultam, hogy itt, hogyha ide lehozunk egy ilyet, gyorsan futás, akkor nézzétek, ide kell jönni. Várjunk. Jó, ide kell jönni. Itt ki kell nyitni. Ajaj, valaki nem baj, felhíleljük magunkat. Itt ezt ki kell ütni. És itt lesznek ládák, és tök jó loot van itt. Csak egy baj van ezzel, nekem csak zöld fegyvert kell használnom. Szedek jó sok matit, azért, hogy tudjak építeni. Ha kell, mert így a zöld fegyókkal nem olyan könnyű. De megpróbáljuk megnyerni. És itt is vagyunk kint. Igen. Igen. Ennek most nagyon örülök. Ez igazából, srácok, majdnem egy sniper. De ezt figyeljétek. Ez ilyen robbanós. Imádtam ezt régen használni. És nagyon örültem, hogy ezt visszahozták. Ennek nagyon örülök. Elhozom ezt. Ezt jobban szeretem. És mindjárt meg is van az első killünk mindjárt. Meg is van az első killünk. Oké, és nincs itt semmi jó. Nézzük meg, hogy mit akart. Oké, és nem hozott olyan értékes cuccokat. És nem annyira éri meg a bosszt megölni.
nem érné meg nagyon. Ó, de azért a Makit összeszedem. Ó. Ne, azért. Ugyanaz. Annyi. Nézzük meg, hogy minket hozott. Hát nem hozott semmi zöld hegyót. Mindegy, már van legalább 3 killünk. Írjátok meg onnan, hogy a következő Fortnite videóban milyen challenge-et csinálják. Miért nem találok egy kocsit sem? Egy kocsit sem találok. Ezt nem hiszem el. Mindegy. Jaj. Én mentem. Gyorsan felhílelem ezzel magam. Na, menjünk tovább. Csávó elment? Nem, még ott. Még ott pipiskedik. Mindegy. Menjünk. Ó, ne. Futás. Várj. Ezt is? Ja, aha, mert forró twister. Ja, és még kard is van nála. Akkor tényleg el kell menni innen. Na, várj. Eldobtam a minislagem. Az baj. De ez legalább itt van 3. Oké. Hol volt az a töltény? Ja, vagyunk. Futás. Lassan menjünk
innen. De nagyon gyorsan. Oké, remélem itt van hill. És már megint lőnek. Már mindenhol lőnek körülöttem. De engem nagyon akar. És még itt iskolát. Mit van ez a jó csillag? Nézzük meg, hogy az Islanden mi van, ilyen, hogy van-e zöld fagyó. Jaj, Istenem, azt sem tud felrepíteni. Akkor, és mi? Hova tűnt a fa? Mi ez? Eltűnt a fa. Ott van. De engem most nem érdekel. Ouch. Ez fájt. Ó! Akkor viszlát. Én nem szeretnék találkozni azokkal a tűzkoponyákkal. Jó. Kéne találni mini shieldet. Az így baj, hogy csak 2 van. Kéne legalább 4. De a legjobb az 6 lenne. Legalább van itt splash. Ó. Okay. Lassan fél órája megy a videó. Nem gondoltam, hogy ilyen hosszú lesz. Bejutok a late game-be? Jó. Kéne egy mini shield. De sehol. Inkább viszem ezt. Az nem biztos, hogy jó döntés is volt, de keresek akkor is mini shieldet. Na, hol van? Mini shield. Csak egy. Hozásokra megyek, nagyon. Nézzük ezt. Jaj, ebben is csak ilyen van. Kéne jó kis shield.
De sehol sem találok ezt. Nem hiszem el. Mindegy, Lost Lake-ben biztos lesz. Itt mindig szokott lenni shield. Itt sincs. Itt sincs. Legalább legyen egy az a nagy ammo box valahol. Nekem az is jó. Csak valamiből kapjak shieldet. Hú, szuper! Várjunk. Ó. Jaj, ne. Hú, oké. Jaj. Nem is tudtam, hogy még bent van a railgun. Hú. Wow. Mi jó? Nem tudtam, hogy még bent. Jaj. Nem. Jaj, nem. Megint itt van. Már megint. Hú. Ezt nem hiszem el. Jaj. Júj. Júj. Jó. Ne. Jaj. Ne. És nincs semmi hillám. Ne. Ne. Ezt nem hiszem el, a körben halok meg. Jó. Srácok, hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Szumicsi voltam, na sziasztok!